Kéne nekem is. Várjál. Mondod, switch to. Hülye, amúgy te is szakad. Lájkolod? Egy életműve. Alire! Zügyre a lábát. Még egyet. A nap csúcspontja. És az oldalából akarok egyet. Figyelj, Züzinek beengedtem, mert segít. Vigyázz meg kurvára. Ó, ennyi! Züzi átveresztett. Most már nem is. Dukkóra vigyázz már! Gabrió eladó. Gyere! Nem! Azt még ki lehet lakatolni. Van mi... Itinek feltöltik ezt a videót? Lakatolni. A bajtás gyilkos! Na, te így van, mint most. Nem jó, hát mind fogok ráadni. Ugye? Ami akarsz? Elbasztad a szánkóban. Vágj már bele, hogy Nevi! Akartam belevágni a monogramját, nem érted? Ez már nem jó. Attól félek, most már befogják! Ahogy lejöhetnél róla, mert nincs benne merevítés. A csúcson kell abba hagyni. És tört ki a lábad. A be is szakadna. Itt az oldalában. Ide, ide az oldalában. A végeredmény. Ott a git! Másik oldal! Ott a szokta buzi! Azt nem bántjuk. Vigyázz! Egyéni dőlésszög. Gábor, köpöget nem állsz. Jézus, férjú! Ezt tudjuk. Mi? Megérezzük! Na, még valahol eresz bele egyszer. Jó.